Ez így gyerekek a Kukiring G2 roller, amit nem olyan rég kaptam. Emlékszem arra, amikor egyszer kaptam az első rollerment megkaptam, ugye, 2 éve azt hiszem, egy eléggé kis roller volt az, és egy kicsi, most előrébb léptem, bár ez nem annyira nagy teljesítményű roller, ugye ez. Ugyebár ez csak egy mocsok jó roller szerintem ez. Utóbbi időben szinte nagyon sokat használtam, és jelenleg ugye ha bekapcsoljátok, ugye akkor van egy jó kijelzője van, ami jelenleg van egy dudája is ugye, ami jelenleg így néz ki. Eléggé fura dudája amúgy, de mindegy, se baj. Nos, az a lényeg, hogy ezt a rollert én nemrég kaptam, és igazából lényeg az érdekes igazából, hogy ez egy élintő képernyős roller. 800 wattos motorral van felszerelve ez a roller. Erről és hátul is rugós felfüggesztéses. És amúgy ez jól is bírja igazából, hogy ezt a terepet, tehát se baj, és amúgy tehát nagyon jó a gázkarja például amúgy, mert és amúgy igazából nem is rossz ez a roller, tehát egy olcsó szempontból nagyon jó is. Tehát kezdőnek én bármilyen tudom igazából ezt ajánlani. És hátul is rugós felfüggesztés, és most egy kicsit koszos, mert ugye az utóbbi időben elég nagy volt a eső. És ugye itt van 3 lámpája van ugye itt elől. Van egy vészélámpá is ugye. Szerencsére hidraulikus felfüggesztése van, azt hiszem, ha jól tudom. Amúgy azt hiszem az oldalon, a leírásban majd az oldalt mutatom, ahol tudjátok rendelni majd a rollert. Nos, lényeg az, hogy nagyon jó ugye a lámpája, és ugye ez egy ugye 2025-6-os Kukiring G2 ugye. Ugye összehasonlítva egy Xiaomi Mi Electric Scooterrel, például az Essential-lel, például így nézzetek, ekkor tudni részt van, például ekkora múlik, nézzétek. Brutális egy nagy dög ez amúgy, de kezdőnek igazából ez tök jó szerintem, aki kezdő akar és nem akar olcsó rollert, és akinek muszáj aki csak olcsón tudja megvenni, és például csak ezt akarja, vagy aki csak innen gyakorolni ennyi. Szerencsére nagyon 2 fékje van. Ugye vannak ennél sokkal komolyabb rollerek is ezerszer vannak ugye. Meg volt a győződve arról, hogy ha a rollert váltak, akkor nem lesz szinte akkor az semmi sem. Tévedtem, mert ugyanis ugye, mert ez egy rohadt jó roller, ugye, amennyiben jó, a különbség ugye, ugye hogy ilyen jobb a felfüggesztése például, hogy ezzel például is itt van, ugye ilyen rugós felfüggesztés, az szerepel a Xiaomi Essential-rel, ami 300 wattos azt hiszem. A hatótáva ennek 55 km. Igazából erre, tehát hogy még egészen szerintem, hogy ez még kezdőnek teljesen jó roller szerintem igazából lesz, tehát ezzel amúgy, ha ki akarsz menni telepre, akkor szerintem egy tökéletes választás szerintem ez. Igazából a kátyuskat igazából nem nagyon bírja, de azért elbírja, nagyon nehezen azért, mint például a G2 Master, vagy például a ilyen bazin rollerek. Később visszatérünk ezekre a rollerekre is. Most arról beszéljünk, igazából ennek ugye C-futóműves eszem itt ez, és nézzétek meg, hogyha például így csináljátok, hogy nézzétek, például így megtartatok a rollert, ugye akkor tehát itt kihúzzátok ennyi, nézzétek is, tehát itt kihúzzátok, és akkor ezt megcsináljátok itt, nagyon erősen kell nyomni, és akkor ide össze lehet csukni akkor ugye, majd ezt egy másik videóban majd ezt kipróbáljuk. Ezzel lehet rápattintani, ugye ezt ide kell rátenni erre, és egy 20-25 kilós rollerről van szó, ami gyakorlatilag, mint például a Dualtronok például, amúgy azok 1000-szer erősebb rollerek azok ennél például, de egy Dualtron vagy egy G4 Magnet meg egy G2 Master ez ehhez képest, ez is jó választás azokhoz képest, és amúgy igazából
G4 Max-nak ilyen dual transmitterokra igazából már jogosítvány is kell. Mert ugye jelenleg én ugye már elég nagy vagyok, ugye, és erre már ugye, de egy kezdőnek szerintem elég aki először kezd, és soha nem próbált elektromosat, szerintem annak elég egy olyan roller is, amit én először kipróbáltam, ugye az első videóm volt ugye ez, és akkor ugye láthatjátok, hogy majd a linkbe beteszem a beírást akkor. A lényeg az, hogy tehát ez ugye 4 darab csavar van benne, ami nagyon jól bírja ugye ezt, hogy nem pattan le róla, ugye, tehát hogy nem egy könnyen nem rozsásodik be ez a roller, ugye. 10 koros gumia van ennek, és nagy csavarja van, és van itt lámpája, sárvédő, igazából nem is világít, de azért van. Itt egy töltőt is kapunk hozzá amúgy, elég nehéz kivenni. Csátok, és amúgy igazából, hogyha szinte megemelni is közepesen nehéz, szinte ezt a nagy dögget megemelni eléggé nehéz azért, de sokkal jobban megemelni, mint egy Cookie Ring G4 Maxhoz képest sokkal jobb. Tehát igazából erre még ugye azt hiszem nem kell jogosítvány, mert ugye a Cookie Ring G4 Max például arra már kell jogsi, azt hiszem. Legalábbis, ha új keretbe jön, akkor jogsi kategóriás jogsi fog állni rá, amit 14 évestől lesz lenni, és nekem is lesz olyan amúgy, és amúgy egy fél év múlva kb. Már fotózani ilyen motoros videókat is más csatornámon. Nagyon jó a fékrendszere, van index szerencsére rajta. Ezzel lehet bekapcsolni, és nézzétek, hogyha igazából, hogyha ez is lehet hozni, tehát hogyha a gázkar ne adj Isten letörne, akkor még ezzel is tudod mozgatni például akkor majd fogok cserélni, mert azért ez eléggé kicsi, nem minden, de a lényeg az, hogy ez egy Xiaomihoz képest ezért elég nagy ugrás. Én gondolkodtam amúgy igazából ebben, én néztem volna, de már eléggé sok gondja van a Xiaominak, amit ugye 3 éve felvettem, ugye, és gondoltam, hogy na akkor itt az idő váltani. Mindenki kérdezi, gondolom, hogy miért nem a G2 Maxot vettem, ami sokkal inkább eredetiben. Nos azért, mert G2 Maxnak nincs akkora felfüggesztés, mint azért ennek is. Ez azért szinte ugyanannyi a képessége, meg ugye azért hát az már szinte az már jogosítvány köteles a roller szintet, mert 1000 watt felette van, ez már 800. Ezért sem akartam gondolkodni belőle, hogy ugye ez jogosítvány nem köteles roller, ugye ez. A bokós is akkor ugye van hozzá, és arra, amikor lesz GoPro kamera, akkor ennyire több ilyen rolleres videókat fogok majd csinálni. Minél többet, a Xiaomival is szemben, meg és amúgy legközelebbi videóban amúgy fogunk terepképességet is csinálni, ilyeneket is fogunk majd csinálni például. De ugye ennek a terepképessége szerintem nagyon jó szerintem. Igazából ennek is ugye, hogyha igazából a futóműve igazából eléggé jó. Tehát, hogy ez nagyon megtartja itt, ugye ez itt, meg ez is itt nagyon jól megtartja szinte. Tehát mindenki felmerül itt is ugye, hogy van Nightbotról is van, meg van ugye igazából Segway rollerek, hogy miért azokat vettem. Hát a lényeg az, hogy azért nem vettem, mert a Cookie Ring, ugye abból van roller is, ugye az ben gondolkodtam igazából, mert ugye nekem lépés az által, hogy durva lett volna egy ilyen nagy roller, de lényeg, hogy utána hogy az A1 az sokkal durvább, ami már lehet ennél sokkal durvább roller az A1, és igazából ez egy nem nagy teljesítmény a roller zárójelben ez. És akkor ezért vettem ezt, gyerekek. Most, ami ugye képes, ugye, hogy tervezem tuningolni ezt a rollert, hogy például telefontartóval, meg például ide ilyen teleszkópot venni, mert ugye enyhíti a szitálás, ugye azt hiszem papíron 45 a végsebessége papíron szerintem annyival is megy, de én van benne ugye 3 mód. Az egyik ugye az Eco mód, igazából kezdőknek van jó, igazából nem olyan úgy, mert itt még a roller, a sportmód a Eco-ban csak 35-tel megy, a sportmódban csak tehát sokkal erősen már, és a rész pedig a 3-as, amivel 45 papíron, de ezt majd leteszi valamikor, ezt majd azért, hogy az igaz-e. Érződik, hogy sokkal durvábban indul azért, mint ez például a Eco, az meg a sportmódhoz képest például.
Ugye érintőképen is ugye lehet módokat váltani ugye itt. De itt sokkal jobban ajánlom néha, hogy itt néha ezzel váltsatok inkább. Mert ugye sokszor vannak problémák néha ezzel, és a lámpát így fel lehet kapcsolni. Mivel látjátok, hogy így világít. És ugye itt világít hátul. Fékezel, akkor is világít, és amennyiben elindulsz a rollerrel, ugye akkor látod, hogy vészlámpája is van, tehát tök jó azért vettem, mert nekem van vészlámpája. Amennyiben megnyomod azt a set gombot, akkor, ha nyomod ezzel, és akkor átvált mérve beoldani, hogy nyilván most km/h kell nekünk most nyilván. Ugye ebben 46 km-t tettem meg, ugye, vagy egy hét sincs még megkaptam ezt a rollert. Na, nagyon jó futóműve van, tehát ugye ezt nagyon jól fogom használni, és nagyon örülök ennek a rollernek, amit kaptam, mert ez ilyen nagyon jó, ugye rengeteg ugye rolleres ismerősen van, aki mindenki azt mondta, hogy G2-t ajánlatos menni inkább, mert ez sokkal jobban megy, és nincs vele annyi gond, mint azért a G2 Max-szal például, de erre majd később visszatérünk.